kör! Így csodája volt addig a magyarok még pálinkát nem csináltak. Azóta mindenki tudja, hol van a legjobb pálinka. Kárpátiában legjobb a pálinka. Nem haragszik rá, Eladom, mennyasszony! Lehet ágyas és szeszélyes, az biztos, hogy világhíres. Pálinka, pálinka, magyar pálinka. Hey, gyere ide, babám, ne oda! Öntsük fel a pálinkát a galasztérra. Ismételjük poharunkat emelve. Mondjuk egymásnak, hogy egészségedre. Ismételjük poharunkat emelve. Mondjuk egymásnak, hogy egészségedre. Visszavitte azért a hangfal. Tekerd meg, Abdul, tekerd meg! Kárpátia pálinkának nincs párja, ezért a világ 8. csodája. Lelke gyógyít, gyomrot javít, ahol halad fertőtlenít. Pálinka, pálinka, magyar pálinka. Hey, gyere ide, babám, ne oda! Öntsük fel a pálinkát a garatőra. Ismételjük poharunkat emelve. Mondjuk egymásnak, hogy egészségedre. Gyere ide, babám, ne oda! Öntsük fel a pálinkát a garatőra. Ismételjük poharunkat emelve. Mondjuk egymásnak, hogy egészségedre. Gyere ide, babám, ne oda! Öntsük fel a pálinkát a garatőra. Ismételjük poharunkat emelve. Mondjuk egymásnak, hogy egészségedre.